Szeretettel köszöntök mindenkit, és most a Start szemináriumok második videójában arról szeretnék beszélni, hogy ki a célcsoportod. So a heartfelt welcome to everyone who is listening to me today. And in this second piece of the Start series, video series, I would like to talk about the target group. Ugye, hogyha mindent megcsináltál, amit az első videóban elmondtam, és most már sziklaszirád a meggyőződésed és megállíthatatlan vagy, akkor ugye a következő kérdés, jó, de hát akkor hol kezdjem el? Kinek mondjam el az üzletet? So if you have done everything that I suggested in my previous video and you are fully determined and committed, now you are asking yourself how to start, who to talk to about the business. Ugye a network marketingnek szerintem, a személyes meggyőződésem szerint a legfontosabb alapszabálya az vagy úgy hangzik, hogy ne te döntsd el mások helyett, hogy érdekli-e az üzlet. One of the basic rules in my view in network marketing is don't decide for other people if this is interesting for them or not. Tehát a válaszom az, hogy igen, mindenki a célcsoportod, mindenki, aki fogyaszthatja a termékeinket. So my answer is yes, everyone is your target group. Every person who could consume your product. Aki bármilyen formában használhatja a mi termékenket. Who could in some way use our products. És mivel a DXN-nek több mint 100 féle fantasztikus terméke van, ezért biztos vagyok benne, hogy mindenki talál olyan terméket, ami számára hasznos, fontos lehet. And as DXN has more than 100 products, I'm sure that anyone can find a product that he or she can benefit from. Úgyhogy az első dolog, amit szeretnék neked javasolni, hogy ne szelektálj, ne te döntsd el más helyet, hogy érdekli-e a termékek, érdekli az üzleti lehetőség, hanem mindenkinek mutasd meg ezt a lehetőséget. So my first tip is don't do selection, don't make decisions in the place of people. Everyone can benefit from the products, they can be interested in them. Természetesen van egy kizáró ok, nem mutasd meg olyan embereknek ezt a lehetőséget, ezeket a termékeket, akikkel nem szívesen beszélgetnél, akikkel nem szívesen dolgoznál együtt. So show the business to everyone except for one thing. Don't talk to people you don't like to have a conversation with. Ignore those people, don't show them the business. De mindenki másnak mutasd meg. But show it to anyone else. Ugye, mielőtt megmutatnál, nem árt tudnod, hogy hogyan működik a network marketing. Before showing the business opportunity to people, you have to know how the MLM business works. Az elmúlt 12 évben több mint 50 országban jártam, és személyesen beszélgettem üzletépítőkkel, és nagyon nagy magabiztossággal állíthatom, hogy mindenütt ugyanúgy működik a network marketing üzlet. In the past 12 years, I have visited more than 50 countries and talked to many business builders in these countries. And I can assure you that the business works the same way everywhere. Nézzük akkor, hogy hogyan működik. Let's see how it works. Van az üzletépítő, és ugye van a jelölt. So there's the business builder and there's the prospect. Ugye ez a két ember találkozik, és az üzletépítő mindent belead, mindent professzionálisan csinál, és megmutatja ezt a lehetőséget. They meet and the business builder gives in everything and professionally shows the opportunity to the prospect. És hogyha ez az optimális variáció fordul elő, akkor ugye a beszélgetés végén a jelölt elkezd érdeklődni. And if everything goes as it should, at the end of the conversation, the prospect will be interested. És érzések vannak benne. Azt gondolja, hogy ez egy jó lehetőség, és azt gondolja, hogy ezt meg tudja csinálni. He or she will have feelings about it and will see that it is a good opportunity and will be determined that yes, I can do it. És hogyha minden jól működik, akkor a végén azt mondja, hogy igen, ez az a lehetőség, amit kerestem. So if everything goes well, at the end of the conversation, the prospect will say, yes,
This is the business opportunity I have been looking for. És ez a fantasztikus érzés, ez a pozitív, motiváló érzés, ez egészen addig a pillanatig tart, még haza nem érkezik. And this positive feeling, this motivation will last as long as he or she returns home. És hazaérkezik, és otthon találkozik a feleségével, a férjével, a rokonaival, a barátaival, a szeretteivel. At home, the prospect will meet his wife, her husband, children, parents, loved ones. És ugye látják rajta, hogy ő motivált és lelkes, és nyilvánvalóan nem tudja magában tartani ezeket az információkat, ezért megossza. And they will see that our prospect is very motivated, and he or she will really want to share the information with them. És mi fog történni? And what will happen? A felesége, a férje, a barátai, a rokonai, a szerettei egyszerűen lebeszélik őt erről a lehetőségről. The wife, the husband, the friends, the family members, the loved ones, they will tell the prospect not to do the opportunity. Ugye, ilyeneket dolgokat mondanak neki, hogy én már hallottam hasonló lehetőségekről, és ez mind átverés, ez ilyen piramisrendszer. What will they say? They will say like, oh, I have already heard about things like that. That is all scam. Those are just pyramidal schemes, all scam. Ezek a termékek, ezek nem működnek, azért vannak ilyen hálózati értékesítésben bemutatva. These products will never work. This is why they are in a network marketing business. These products don't work. Nekem volt egy ismerősöm, aki rengeteg pénzt veszített ilyenekkel. I had an acquaintance who lost a lot of money with a business opportunity like that. Nekem volt egy ismerősöm, aki beteg lett az ilyen hasonló termékektől. I know someone who became ill consuming products of an MLM. És hogyha ez a rengeteg negatív információ nincs hatással, ugye, ami amúgy lelkes jelöltünkre, a következő az biztosan hatással van rá. And if all these negative information still haven't influenced our very motivated prospect, the next one surely will. Ugyanis ezek az emberek azt mondják neki, hogy ő nem ilyen típusú ember. Ő ezt nem tudja megcsinálni. Ő erre abszolút alkalmatlan. Because what will they say? They will tell him or her that he or she is not that type of person and will never be able to make it. Tehát volt egy üzletépítő, aki nagyon profi módon csinált mindent. So we had a business builder who did everything in a very professional way. És volt egy jelölt, aki belelkesedett a találkozó végére. And we had a prospect who was very motivated at the end of the conversation. És ugye ez az üzletépítő majd megpróbálja fölhívni, megpróbálja elérni ezt a jelöltet másnap vagy néhány nap múlva, és a jelölt egyszerűen nem válaszol. And a few days later, our business builder will try to call the prospect, and the prospect just won't answer the phone. És ugye nem érti az üzletépítő, hogy mi történt. And the business builder won't understand what happened. Hát ez történt. Pontosan ez történt a világ minden pontján. This is what happened. This is exactly what happens at every part of the world. Nézzük először a másik oldalt, nézzük először a barátokat, a családokat, akik szeretik ugye ezt a jelöltet, hogy miért csinálják ezt. Let's see first of all the family members, the friends, the people who love the prospect. Why are they doing this? Nem azért, mert rosszat akarnak a mi jelöltünknek, hanem azért, mert nem rendelkeznek a megfelelő információkkal. It's not because they wish something bad, they want something bad to happen to the prospect. It's simply because they don't have the information. Pontosan azért csinálják ezt a jelöltünkkel, mert szeretik őt, és szeretnék megóvni őt egy veszteségtől. This is exactly why they are doing it. They love the prospect and they would like to protect their loved one from a failure. Hidd el, az én esetemben is ugyanezt történt. Believe me, it was the same even in my case. A feleségemen kívül mindenki azt mondta, hogy ez egy totális butaság, amikor elkezdtem foglalkozni a DXN-nel. Except for my wife, everyone told me that I'm a fool starting to do this business opportunity.
Ugye a legudvariasabb vélemény talán az volt, hogy hát felejtsd el, senki nem fog gombás kávét inni Európában. Maybe one of the most polite version of telling me not to do it was like, forget about it. Nobody will drink coffee with a mushroom in Europe. Oké. Tehát itt van a jelöltünk, és itt vannak neki a szerettei, a barátai, az ismerősei, és ugye ők teli vannak vélt vagy valós negatív tapasztalatokkal. So we have a prospect, and on the other hand, we have the prospects, loved ones, family members, friends who have negative experiences, maybe real ones, maybe they heard about them. Ugye ennek a gyökere általában ugye oda vezethető vissza, hogy lehet, hogy ők pénzt vesztettek már régebben egy network marketing üzletnek tűnő ajánlattal. And this all goes back to the fact that maybe them or someone they know had lost money with a business that looked like an MLM business. Vagy hogyha nem ez történt, akkor ismernek olyan embert, aki pénzt vesztett. Or if it's not them, if this is not the scenario, then they know someone who lost money with a business. És hogyha még mindig nem erről van szó, akkor nagyon nagy valószínűséggel ismernek olyan embert, aki ismer olyan embert, aki pénzt vesztett network marketing lehetőséggel. And if this is still not the case, then they know someone who lost money with a business opportunity. Mit tudsz kezdeni ezzel a helyzettel, hiszen így működik ez az üzlet mindenütt a világon. What can you do in this scenario? Because this is how this business works all over the world. Azt kell, hogy mondjam, hogy semmit nem tudsz vele kezdeni, mert nem leszel ott, amikor hazaérkezik. I have to tell you that there is nothing you can do about it, because you won't be there when the prospect arrives home. De mivel azt gondolom, hogy ez az egyik legkritikusabb pont, ezért két dologra kell fókuszálnod. But since this is a very, very critical point, you have to focus on two things. Az egyik az, hogy tudnod kell, hogy így működik a network marketing, nem szabad ezt elfelejtened. First of all, you have to know that this is how network marketing works. You have to keep it in mind. A másik pedig, hogy meg kell próbálnod felkészíteni a már lelkes jelöltedet, hogy amikor hazaér, hogyan védje meg a döntését. Next is you have to prepare your prospect that this is what will happen. So what to do, how to defend his decision when he or she arrives home. Úgyhogy én azt a metodikát használom, hogy én elmondom a lelkes jelöltemnek, hogy figyelj, erre számíthatsz, amikor hazaérsz. So my method is telling my very enthusiastic, my very motivated prospect, listen, this is what will happen once you arrive home. És elmondom neki, hogy a férjed, a feleséged, a barátaid, a szeretteid, azok ebben a szituációban nem az ellenségeid. Ők azért csinálják, mert szeretnek téged, ugyanakkor viszont nem rendelkeznek a megfelelő minőségi információval. And you have to know, I tell my prospect, you have to know when you go home, your wife, your husband, your family members, your friends, this is what they will tell you. And they are not your enemies at this point. They love you and they do this in order to protect you. And this is because they don't have the quality information that you have. Tehát a feladatod az, hogy nem kell meggyőznöd őket otthon majd, nem kell vitatkoznod velük, egyszerűen fogadd el, hogy ők így látják ezt a szituációt, ami abból fakad, hogy nem rendelkeznek az megfelelő mennyiségű információval. So you don't have to convince them, you don't have to fight with them, you just have to accept that this is the situation, and the reason behind is that they don't have the quality or quantity of information. Tehát azt szoktam mondani a lelkes jelöltjeimnek, So what I tell my very motivated, enthusiastic prospects, hogy érts egyet az ismerőseiddel, a barátaiddal, a szeretteiddel, adj nekik igazat, és talán mondd el azt, hogy igen, én is így gondolkoznak a helyedbe, de mivel itt voltam ezen a beszélgetésen, ezek miatt a pontok miatt most másképp gondolkozom. And tell them that you agree with them. Tell them that if you were in their place without the information that you have now, or even before attending the meeting, you would have said the same things. But now you have the reasons why you think differently.
Oké, tehát ne aggódj ez miatt, viszont nagyon fontos, hogy tudj erről a kihívásról, és megfelelően kezeld ezt a kihívást. So don't worry about this challenge. It's important that you know how to handle it. És emlékezz rá, hogy a háttérben igazából az áll, hogy ők azt hiszik, hogy pénzt veszthetsz ezzel a lehetőséggel, de hogy ez a DXN-nél ki van zárva, mert ide nem kell befektetned pénzt. And remember that the reason of this kind of thinking is that they don't want you to lose money. But remember that in DXN, there is no way you could lose money because you don't need to invest any kind of money. Oké, tehát most már tudod, hogy mi a legnagyobb kihívás a munkánk során, és ugye akkor elkezdenél erről a dologról beszélni, hogy fölmerül a kérdés, hogy oké, de hát mi a termék, mit árulsz? So now you know the biggest challenge in our work. And here comes the next question. What is your product? What are you selling? Ugye meg szoktam ezt kérdezni üzletépítőktől, és nagyon különböző válaszokat kapok. I ask this very often from the business builders, and I receive many different answers. Ugye nagyon fontos az, hogy tisztában légy azzal, hogy mi a terméked, mi az, amit árulsz. It's very important that you clearly know what is your product, what are you selling. Ugye ez lehet egy érzés is, és ugye a legjobb az, hogyha érzéseket árulsz. It can be a feeling, and the best thing is if you are selling feelings, emotions. Ugye amikor tanulmányoztam a network marketing iparágat, és megpróbáltam választ találni arra, hogy az emberek miért nem kezdenek egy ilyen jellegű üzlettel foglalkozni, akkor két igazi okot találtam. When I was studying the network marketing industry and trying to understand why people don't want to start this kind of business, I basically found two reasons. Az egyik ugye, hogy attól félnek, hogy pénzt veszítenek egy ilyen jellegű lehetőséggel, ugye ezt tisztáztuk, hogy ez nálunk nem áll fönn. The first reason is that they are afraid of losing money, but we have already cleared that with DXN you won't lose money. A másik pedig, hogy nem tudják elképzelni, hogy sikeresek lehetnek egy ilyen jellegű üzletben. And the second reason is that they can't imagine themselves as a successful person in this kind of business. Úgyhogy egyszerűen nem tudják elképzelni, hogy ők ezt meg tudják csinálni. They just can't imagine that they can make it. Tehát ez a két legerősebb blokk van az emberekben, az én tapasztalatom szerint. And these are the two main reasons that are blocking people in this business. Ezért, amikor én elkezdtem foglalkozni ezzel az üzlettel, akkor eldöntöttem, hogy az én termékem egy nagyon egyszerű érzés lesz. So when I started doing this business, I decided that my product would be a very simple thing. Azt fogom árulni, hogy te is meg tudod csinálni. It will be, you can also make it. Ugyanis, hogyha ezt az érzést sikerül neked eladnom, és már nem kell félned attól, hogy itt pénzt veszíthetsz, akkor igazából nincs más logikus magyarázat, hogy miért ne kezd el. Because if I manage to sell you this emotion that you can make it, and you already know that you can't lose money in this business with DXN, then why not start it? Tehát amikor erről az üzletről beszélek, akkor mindig arra fókuszálok, hogy a jelöltemnek a végén az legyen az érzés, hogy igen, ezt én is meg tudom csinálni. So when I talk about this business, I'm always focused on passing on this feeling to my prospect. That at the end of the meeting, he or she will have this feeling very convinced that I can make it. I can also make it. Természetesen egy fogyasztói hálózatot építünk, és nagyon fontosak a termékek, hiszen ebből jön a bónusz. Obviously, we are building a network of consumers, so the product is very important because this is what is going to give us the bonus. De ugye én most arról beszélek, hogy amikor az üzleti lehetőséget akarom eladni, akkor az én termékem az, hogy te is meg tudod csinálni. But right now I'm talking about the business opportunity. So when I'm selling the business opportunity, I'm focused on this belief, you can make it. Oké, tehát mindenképpen fontos magadban tisztázni azt, hogy mi a te terméked, mi az, amit szeretnél eladni, úgymond az első találkozó végére, és erre fókuszálj.
So it's very important that you clearly know what is your product, what do you want to sell by the end of your first meeting, and then focus on this one. A következő videóban nagyon részletesen fogok arról beszélni majd, hogy hogyan rakd össze a saját prezentációdat. In the next video, I will talk with details about how to prepare your presentation. Ugye sokan azt hiszik, hogy a network marketing az a meggyőzésről szól. Many people believe that network marketing is all about convincing people. Ugye nagyon rossz emlékeim vannak arról, hogy amikor engem akartak beszervezni egy network marketing hálózatba, az hogyan történt. I have very bad memories of when someone was trying to get me into a network marketing business. Ugye mindig arról beszéltek, hogy nekem miért fontos az a termék, nekem miért fontos, hogy abban az üzletben sikeres legyek, hogy egyáltalán elkezdjem azt az üzletet. They were only trying to tell me why this is good for me, why it was important that I started the business and made it to success. Ugye a legkülönbözőbb profi értékesítési technikákkal próbáltak úgymond döntést kicsikarni belőlem. They were using all kinds of high professional sales techniques to make me decide. A tapasztalatom az, hogy ezek a technikák kizárólag olyan üzletben működnek, ami értékesítésorientált, és ami nem a passzív jövedelemre fókuszál. But I'm telling you that these kind of techniques work only in sales-oriented businesses and where you are not concentrated on the passive income. Tehát nem egy olyan üzletépítőt láttam, aki fantasztikus értékesítő volt. Bármit el tudott adni bárkinek. I have seen business builders who were perfect salesmen. They could sell anything to anyone. De az ilyen típusú emberek soha nem tudtak igazából sikeresek lenni, mindig megragadtak egy szinten. But these people never really became successful. They usually stay stuck at a certain level. Mert lehet, hogy ők eladták a lehetőséget, és a partner hozott egy döntést, a jelölt hozott egy döntést, de igazából nem vette meg. Nem a saját döntése volt, hanem a meggyőzés hatására működött. Because maybe they convinced the prospect and the prospect decided, yes, I will start this, but it was not a real convincement. It's just because this salesman managed to sell the opportunity. Tehát én nagyon élvezem a DXN munkámnak a minden pillanatát, mert tudom azt, hogy nem kell meggyőznöm az embereket. Én egyszerűen egy tájékoztatást adok. I really enjoy every minute of my work with DXN because I know that I don't have to convince. I'm just informing other people. Mert nem az a célom, hogy őt meggyőzzem, hanem ő saját magát tudja arról meggyőzni az én információm alapján, hogy ez neki jó. Because my goal is not to convince that person, but that by informing that person, he or she convinces himself or herself that this is the business opportunity that he's been looking for. Hiszen csak akkor lesz passzív jövedelmem, ha olyan emberekből áll a csapatom, akik az én hatásom nélkül is önállóan akarnak ezt a tevékenységet végezni. Because this business is going to work for me only if I have, if in my team I have people who want to work because they are convinced about this opportunity. Tehát úgy szoktam kezdeni a beszélgetés, hogy nem tudok arról beszélni, hogy ez a dolog miért jó neked. Csak arról tudok beszélni, hogy miért jó ez saját magamnak, önmagamnak. So I usually start the conversation saying like, I don't know why this is going to be good for you. I can only tell you why this is good for me. És lehet, hogy lesznek kapcsolódási pontok. Lehet, hogy néhány dologban te is hasonlóan gondolkozol. And maybe we will have something in common. Maybe in certain things you think it like I do. És hogyha így kezdem, akkor érzem, hogy a tárgyaló partnerem az így felszabadul, mert érzi, hogy nincs rajta nyomás, nincs rajta egy ilyen vásárlói nyomás. And when I start a conversation like this, my prospect is relieved because my partner feels that there is no pressure. I'm not trying to sell anything. Ugye, nagyon fontos, hogy mi a beszélgetéshez a hozzáállásunk.
our attitude towards the conversation is very important. Én nagyon régen tanultam egy nagyon hasznos hozzáállási módot. I learned a very useful kind of attitude time ago. Ugye az előbb már beszéltem arra, hogy nagyon sok ember azért nem csatlakozik, azért nem kezdi el az üzletet, mert nem tudja elképzelni, hogy meg tudja csinálni. As I told you before, many people don't start this business because they just can't see themselves as successful. They don't believe that they can make it. Ugye ezt úgy is tudnám mondani, hogy azért nem, mert fél az elutasítástól. I could say with other words that they are afraid of rejection. Ugye fél a nemektől. They are afraid of receiving no's. Mert azt gondolja, hogyha kap egy nemet, akkor abból a szituációból veszített. Because they think that when they receive a negative answer, they receive a no, they had lost something in that situation. Ezért azt gondolom, hogy ha igazából sikeres akarsz lenni, és élvezni akarod a sikerhez való utat, akkor ezt az úgynevezett nincs vesztenivalóm hozzáállást kell elsajátítanod. And this is why I think that if you really want to be successful and you really want to enjoy your road to success, you have to have this I have nothing to lose approach. Ugye mit jelent ez a hozzáállás konkrétan? What does this approach mean? Ugye, találkozol egy jelölttel, és ugye félsz, hogy nemet mond. You meet your prospect and you are afraid that he is going to say no. Ugye, viszont ezt a szituációt lehet egy más szemvegen keresztül is nézni. But you can observe this situation also with different eyes. Ugye, amikor azt mondod magadnak, hogy igen, most jön egy új jelölt, és ebben a szituációban én nem tudok veszíteni egyszerűen, csak nyerni tudok. And you can tell yourself, yes, here I have this new prospect, and there is nothing to lose in this situation. I can only win in this conversation. Mégpedig azért nem tudok veszíteni, mert az illető ezelőtt soha nem vásárolt tőlem. I have nothing to lose because even before this person has never purchased anything from me. Tehát a legrosszabb dolog, ami történhet, hogy ezután se fog. And the worst thing that can happen is that he or she will not purchase anything also in the future. Tehát nem arról van szó, hogy van egy vevőm, akit majd most elvesztek, és valóban veszteséget, hanem egyszerűen ugyanazon a szinten maradok. Tehát nem tudok veszíteni. So it's not like I have a customer that I'm going to lose. I have nothing to lose. It's going to stay at the same level at least. Ugye találkoztam ezzel az emberrel, és ő jelen pillanatban, vagy eddig a pillanatig nem épített alattam semmilyen üzletet. Tehát nincs milyen üzletet elvesztenem. Maximum ugyanazon a szinten maradok. I meet this person, but this person has not been building the business under me in the network. And if he or she won't do it in future, nothing happens. I will just stay at the same status. Tehát, hogyha megérted ennek a hozzáállásnak a lényegét, akkor sokkal boldogabban tudod építeni az üzletet. If you understand this approach, you will be a lot happier building the business. Nekem van egy mantrám, amit így szoktam így magamnak mondogatni, hogyha már úgymond nagyon negatív a jelöltem. I have a mantra that I keep telling myself when I notice that my prospect is having a very negative approach. Hogy végül is mindenki azt a kávét issza, amit megérdemel. And it goes like this. You know, in the end, everyone drinks the coffee that he deserves. Okay. Tehát én megérdemel ezt a fantasztikus kávét, ezek szerint ő nem. Semmi baj, ez nem az én problémám, ez az ő problémája. I deserve this fantastic coffee. He doesn't deserve it. It's his problem. Hogyha nagyon félsz az elutasítástól, ha nagyon félsz a nemektől, még van egy módszer, amivel tudod befolyásolni a gondolkodásodat. If you are very scared of rejection, of receiving no, there is another approach to keep in mind. Hogy hozol egy döntést, és azt mondod, hogy két lehetőséget kínálsz a jelöltednek. You make a decision and you say that you are offering two possibilities to your prospect. Az egyik lehetőség, amit kínálsz neki, az, hogy igen mondhat.
The first is that he can say yes. A másik pedig, hogy nemet mondhat most erre a lehetőségre. The second is that he can say no to this opportunity this time. És hogyha a nemet választotta tulajdonképpen, akkor az neked nem egy veszteség, hiszen az egyik ajánlatod volt. And if the prospect shows no this time, you didn't lose anything. It was one of your offers. Úgyhogy ne aggódj a nemek miatt, ne keseríts meg a saját életed a nemekkel. So don't be scared of no's. Don't make your life burst by being scared of rejection. Hiszen tudnod kell, hogy ha kaptál egy nemet, ez a nem, ez soha nem neked szól, soha nem a DXN lehetőségnek szól. Because you have to know that if you receive a no, this no is not for you. It's not for the DXN business opportunity. Ez a nem, ez mindig a jelölt jelenlegi életszituációjának szól. This no is always a fruit of the actual life situation of the prospect. Vagy a tudatállapotának, a tudásának szól. Or his or her actual state of mind. Lehet, hogy egyszerűen nem érti, hogy mekkora ez a lehetőség. Because at this time the prospect doesn't understand how big this opportunity is. Vagy egyszerűen elégedett a jelenlegi helyzetével, ebben semmi gond nincs. Or simply feels satisfied with his or her actual life situation. Van élet a network marketingen kívül is, tehát ezt jó, hogyha tudod. And it's okay, there is life even beyond the network marketing business. Don't forget it. Ahhoz, hogy sikeres legyen, nem kell mindenkit beszponzorálnod. In order to be successful, you don't have to sponsor everyone. Tehát, hogyha nincs elvárásod azzal kapcsolatban, hogy az illető milyen döntést fogsz hozni, akkor sokkal boldogabban tudod csinálni. So if you don't have any kind of expectation about the decision of your prospect, you will feel a lot happier doing the business. Viszont nagyon fontos, hogy magaddal szemben legyen elvárásod, hogy te a megfelelő minőségben csinálod-e a kommunikációt. But it's important that you have expectations with yourself, that you are doing the communication in the desired quality. Ugye? Beszéltünk már arról, hogy ne te döntsd el mások helyett, hogy érdekli az üzlet. I had already told you, never decide for anyone if he or she could be interested in the business. Tehát azt javaslom neked, hogy lásd meg mindenkiben a lehetőséget. I suggest that you see the opportunity in everyone. Ugyanis ugye behozhatsz egy üzletépítőt, aki azonnal elkezdhet üzletet építeni. Because maybe you find a business builder who, as soon as you sponsor him, will start building the business. De tudnod kell, hogy az az ember, akiről nem feltételezel semmit. But you have to know that the person you are not having expectations about. Vegyünk egy példát, hogy találkozol egy öreg, beteg emberrel, aki igazából nem is nagyon tud kommunikálni, nem is találkozik nagyon emberekkel. Let me give you an example. You meet an old man dealing with illnesses, and he doesn't really meet other people. És ugye megmutatod neki a terméket, mert nem szelektálsz, és azt mondja, hogy igen, ezt ő akarja használni, mert jónak tartja. But anyways, you show him the product because you are not making selections of people, so you show it to this old man, and he says, I will try it, it looks good. És ő azt se tudja, hogy mi az, hogy network marketing. And he has no idea about what network marketing is. De egy napon valaki bemegy a lakásába, és meglátja nála ezt a terméket. But one day, another person enters his home and sees this product. Megkérdezi, hogy mi ez. And is going to ask, what is this? Megkérdezi, hogy honnan van ez a termék. And is going to ask, where did you get it? És az ember csak annyit tud válaszolni, hogy megadja a te elérhetőséged. The only thing that the old man can answer is to give your contact information. És ez az illető, ez egy óriási üzletet fog fölépíteni alattad. And this person who entered his home will build a huge business under you. Tehát hidd el nekem, hidd el a tapasztalatomnak, hogy mindenkiben ott van a lehetőség. So believe my experience, the opportunity is there in everyone. Tehát lehet, hogy nem direkt módon, hanem indirekt módon közvetve, de mindenkiben ott van az óriási lehetőség a te üzleted szempontjából.
Maybe not directly, but there is the opportunity for you in everyone. Ugye nyilvánvalóan mindenki szereti a könnyebb utat választani, én is. Obviously, everyone likes to choose the easiest way. Me too. Azért csatlakoztam a DXN-hez, mert itt van a legfantasztikusabb üzletépítési termék, ugye a kávé. I joined DXN because DXN has the most wonderful product for building business. We have coffee. És ugye felmerül a kérdés, hogy oké, de hát ki kell a legegyszerűbb felépíteni mégis az üzletet? So maybe the question pops up in your mind. Anyway, with who is it the easiest to build this business? Ugye nagyon sokszor elhangzik a network marketing üzletben ez a kulcs szó, hogy hát vezetőket keres. Very often in network marketing they say you have to look for leaders. Én nem kerestem soha vezetőket. I never looked for leaders. Én mindig éhes embereket kerestem. Olyan embereket, akik éhesek a sikerre. I always looked for hungry people with hunger for success. Akik akarnak valamit elérni. People who want to reach something in life. És ezért hajlandók tenni is. And they are willing to do something in order to reach the success. Tehát velük a legegyszerűbb. Because it's with them that it is the easiest. De ez nagyon, nagyon nehezen látszik az embereken kívülről, hogy ki is igazából éhes a sikerre. But it's not easy to see from the outside who is hungry for success. Ezért is kell mindenkinek megmutatni ezt a lehetőséget. So this is why you have to show the opportunity to everyone. Ugye mindig próbálom megérteni, hogy hogyan működik a jelöltnek a gondolkodásmódja. I always try to understand how the thinking of my prospect works. És miért mond nemet egy ilyen fantasztikus lehetőségre? And why does the prospect say no to such a good opportunity? És azt tapasztaltam, hogy ennek két oka lehet. And I noticed that basically there are two reasons for that. Ugye az egyik oka az lehet, hogy ő elégedett. First, the prospect is satisfied. Ugye nagyon sok ilyen ember van, aki elégedett a jelenlegi életszituációjával, aki elégedett a munkájával. Many people are satisfied with their actual life situation, with their jobs. És nyilvánvalóan ez teljesen logikus, hogy őket nem érdekli egy ilyen jellegű üzleti lehetőség. So logically, they won't be interested in this type of business opportunity. Ugye a termék az hasznos lehet számukra, de az üzlet az nem érdekes. The product can be interesting for them, but building the business is not. A másik ok az, ami sokkal fontosabb számunkra. The other reason is more important for us. Azt látom, hogy az emberek többsége azért mond nemet egy ilyen lehetőségre, mert nem érzi azt, hogy ez megéri neki, megéri ezzel foglalkoznia. I noticed that many people say no to the opportunity because they don't know, they don't see that it is worth to make it, to build the business. Ugye hiába tudom én azt, hogy ez a világ legfantasztikusabb lehetősége, mert a passzív jövedelem az itt van. It's useless that I know that this is the most fantastic opportunity of the world because here we have real passive income. Ugye találsz néhány embert, akik nélküled is akarják ezt az üzletet megcsinálni, akkor igazából szabad lehetsz. You find people who are willing to work even without you, and then you can be really free. Tehát nagyon fontos, hogy megtanulj erre fókuszálni, hogy a jelölted az érezze azt, hogy miért éri ezt meg neki csinálni. The important thing is that your prospect understands why does it worth it for him or her. Igazából ez a legszomorúbb része ennek a munkának. This is the saddest part of this job. Hogy látsz rengeteg embert, akikről tudod, hogy megérdemelnék a szabadságot. You see many people around you who would deserve freedom. Megérdemelnék a gazdagságot, a magas passzív jövedelmet.
They would deserve wealth, high passive income. De ők egyszerűen nem értik azt, hogy ez megéri nekik. But they just don't understand that it is worth it. Tehát, hogy megéri nekik beletenni a munkát. That it is worth it for them to put in the work into this business. Tehát arra kell fókuszálni a munkát során, hogy ez az üzenet átmenjen, és megértse. So during your work, you have to focus on this part. Your message must pass to the other person. Ugye menjünk egy kicsit vissza oda, hogy az emberek többsége nem tudja elképzelni, hogy meg tudja csinálni ezt az üzletet. Let's go back a little bit to the thought of that many people don't see themselves making it in this business. És ugye ennek az az oka, hogy azt mondják, hogy hát ők nem ilyen eladó emberek, nem tudnak értékesíteni. The reason behind is that they will tell you, I'm not a salesman, I can't sell anything. És azt mondják, hogy ezért ez az üzlet nem nekik való. So this business is not for me. I'm not that type of person. Yeah. Erre van két nagyon egyszerű megoldási javaslatom. I have two tips for you as a solution. És azt szoktam mondani az új jelöltjeimnek, hogy próbáld ki. I usually tell my new prospects, try it. És nyilvánvalóan meg az új üzletépítőimnek is azt szoktam mondani, hogy igen, próbáld ki, és érezd, hogy meg tudod csinálni. And this is what I tell also to my new business builders. Try it and see that you can do it. Igen, hogyan adj el egy doboz kávét? How to sell a box of coffee? Ugye, az emberek nagyon utálják, hogyha valaki el akar nekik valamit adni. People really hate when someone is trying to sell them something. Viszont nagyon szeretnek vásárolni. But they really love to make purchases. Ezt a technikát az egyik alsó vonalamtól tanultam, és hosszú évek óta használom. I learned this technique from one of my downlines, and I have been using it for years now. Úgyhogy javaslom, hogy próbáld ki, ne higgy nekem, próbáld ki, higgy a saját tapasztalataidnak. So I suggest that you try it, and then you will believe your own experience. Oké. Tehát van egy doboz kávé, és van egy lehetséges vásárló. So I have a box of coffee, and I have a potential customer. Ugye, aki minden nap kávézik. My customer drinks coffee every day. Mondd azt neki, hogy van egy egyedi ajánlatom a számodra. And you can tell this potential customer, I have an offer for you. Itt van ez a doboz kávé, és én most odadom ezt neked, és nem kell kifizetned most. Here you have this box of coffee. You don't have to pay it right now. Take it. Én annyira biztos vagyok benne, hogy ez a kávé hatásos lehet neked, jó lehet számodra is, hogy én azt mondom, hogy ne fizess ki ezt most. I'm so convinced I know that this coffee will give you benefits, that I'm not asking for your money now. Hanem majd fizess ki a végén, amikor megittad ezt a teljes dobozzal, és azt mondtad, hogy igen, elégedett vagy vele, és érzed a hatását. You can pay it when you will have finished this box of coffee and will feel the benefits. Okay. Hogyha nem így van, akkor arra kérlek, hogy hozz vissza a doboz kávét, ami félig van tele, vagy akár csak egyetlen egy zacskó van benne, és amit megittál, az mind az én ajándékom volt számodra. If you are not noticing the benefits, then just bring me back half the box of the coffee or of what is remaining from that box and what you consume in my offer for you. Okay. És csak akkor kell kifizetned, hogyha végén azt mondtad, hogy igen, ez jó volt számodra. Pay it to me only if in the end you can say, yes, this was very good for me. Lehet, hogy most azt gondolod, hogy ez nagyon veszélyes, mert rengeteg kávét kell itt szétosztanod. Maybe now you are thinking that this is a very dangerous game because you will have to give away many coffee. El kell, hogy mondjam, hogy több mint 10 éve használom ezt a technikát, és soha senki nem egyszer sem lépett meg a kávé árával. But I have to tell you that it's been more than 10 years that I'm using this technique and nobody ever disappeared without paying the box of coffee. Ugyanis hogyan működik az emberek gondolkodásmódja? Because how does the thinking of people work?
Ugye? Te most nem adtál el neki semmit, nem kell semmiért fizetnie. You are not selling anything and he or she doesn't have to pay for anything right now. Mennyibe kerül egy doboz kávé, egy doboz DXN kávé? 12 euró, 15 euró. How much does a box of coffee of DXN cost? 12 euros, 15 euros? Lássuk be, nem egy magas összeg, tehát ezt mindenki ki tudja fizetni. Let's admit it, it's not expensive, it's not a high price, anyone can pay it. Tehát úgy fog működni az illetőnek a gondolkodásmódja, hogy ő azt feltételezi, hogy lehet, hogy te azt gondolod róla, hogy ő most nem tud kifizetni 12-15 eurót. And maybe this person will think that you presume that he or she is not able to pay 12 or 15 euros at the moment. Lehet, hogy még sértésnek is veszi ezt, de nyilván ezt nem mutatja. And maybe you will even feel bad about it, but won't show it to you. Tehát az én személyes tapasztalatom az, hogy az embereknek, akinek elmondom ezt az ajánlatot, több mint 70%-a azonnal ki akarja fizetni az egy doboz kávéjárát, és ki is fizeti. They could even think that it's an offense that you're not asking for money from them. But I have to tell you, that the 70% of the potential customers will be willing to pay immediately the price of the coffee. És még soha nem jött hozzám vissza senki se panaszkodni a hálózatomból is, hogy hát pénzt vesztett ezzel, mert nem fizették ki neki a kávéját. And nobody ever came back to me from my network telling me, hey, I lost money with this technique because they didn't pay the price of the coffee. Ugye biztosak vagyunk abban, hogy ez a termék jó, azért vagyunk itt ennél a cégnél. We are sure that this coffee is good. This is why we are here in this company. Tehát tudjuk, hogy ez működik mindenki számára. We know that it is beneficial for everyone. És igazából, amikor a termékről beszélünk, csak azt kell elérnünk, hogy az illető hajlandó legyen kipróbálni. And honestly, when we talk about the product, the only thing that we have to achieve is that our potential customer will be willing to try a new product. Hiszen, hogyha hajlandó kipróbálni, akkor tudjuk azt, hogy neki is működni fog, ahogy nekünk. And when he or she decides to try it, we know that it is going to be beneficial, it is going to work for him or her too. Mi a Crown Ambassador üzletünket 2 termékkel építettük föl. We have built up our Crown Ambassador business with 2 products. Az egyik a kávé, a másik a szappan. One is the coffee, the other one is the soap. Néhányan még a fogkrémet is használják. Some other people use also the toothpaste. Mindegyik termék esetében működhet ez az ajánlat, mert tudjuk, hogy az illetőnek azonnali pozitív tapasztalata lesz. This kind of offer will work with all of these products because the benefits will come immediately. Tehát hangsúlyozom, ne higgy nekem, próbáld ki. I would highlight that, I underline this. Don't believe me, believe your experience, try it. Ugye a másik, ugye két módszerről beszéltem, amivel be tudom bizonyítani a számodra, hogy neked is működik ez az üzlet. Nézzük a másodikat. So, as I said, there are 2 ways of understanding that the business works for you. This was the first. Now, let's see the other one. Ugye, hogyan tudsz eljutni egyáltalán arra a szintre, hogy valakinek elmond azt, hogy van egy ajánlatom, és itt van ez a doboz kávé. How to arrive to the point that you can tell someone, I have an offer for you, here is this coffee. Ugye, sokan még mindig azt hiszik, hogy a hatékony MLM prezentáció az a következőképpen néz ki. Many people still think that good MLM presentation is the following. Ugye, beszélnem kell a cégről, I have to talk about the company, beszélnem kell a termékekről, I have to talk about the products, és beszélnem kell a marketingtervről. and I have to talk about the marketing plan. Igazából ez a 3 dolog, amiről szerintem nem fontos beszélni az első alkalommal. I would say that these are the 3 things you don't have to talk about the first time. Félre ne érts, ezek mind nagyon fontos dolgok, de nem biztos, hogy legelső alkalommal erről kell beszélnünk. Don't misunderstand me. These are very important pieces of information, but maybe it's not the first time that you have to talk about these. És képzeld el a következő szituációt. So imagine the following situation.
te vagy a legjobb, mindent megtanultál. You are the best. You have learned everything. Mindent tudsz a DXN-ről. You know everything about DXN. Mindent tudsz a ganodermáról. You know everything about Ganoderma. Mindent tudsz a marketing tervről, a legapróbb részleteket is. You know everything about the marketing plan, even the smallest pieces of information. A szenvedélyed a maximális szinten van. Your passion is the highest, is the sky high. Jön a jelölted, And then here comes your prospect. és te egy levegővétellel 1,5 órán keresztül elmondasz mindent, amit tudsz. And by taking just one breath, you want to tell everything in 1 hour. Mi lesz ennek a jelöltnek a fejében? What will stay in the head of your prospect? Lehet, hogy az lesz a fejében, hogy fantasztikus ez a lehetőség. Maybe that this is a fantastic opportunity, Lehet, hogy az lesz a fejében, hogy fantasztikusak a termékek. or that these are fantastic products. De ami biztosan a fejében lesz, ezt garantálom neked, But what will really remain in your prospect's head az, hogy ő ezt nem tudja megcsinálni. Ő nem tud 1,5 órán keresztül egy levegővétellel beszélni ilyen profin ezekről a dolgokról. is just that he or she is not able to do it, to talk for 1.5 an hour without breathing about this business opportunity. Tehát az lesz neki a döntés, amiről nem fog beszélni számodra, majd talál valamilyen egyéb kifogást. Tehát az lesz a döntés, hogy nem tudom én ezt csinálni. So a prospect maybe will not tell you with these words, but will decide that no, I'm not able to do this. Oké? Tehát nézzük akkor egy nagyon egyszerű tesztet, hogy hogyan bizonyíthatod magadnak be, hogy te ezt meg tudod csinálni. So let's see a test, an easy test. How can you prove yourself that you can do it? Egyetlen egy szabály van, ne beszélj senkinek az üzletről. There is just one simple rule. Don't tell anyone about the business. Ne beszélj senkinek a termékekről. Don't tell anyone about the products. Ugye ez nagyon veszélyesnek tűnik. Nézzük akkor, mit kell csinálnod. I know it sounds kind of dangerous. Let's see what you have to do. Tételezzük hogy van egy munkahelyed, és holnap bemész dolgozni. Let's presume that you have a workplace, and tomorrow morning you show up at your workplace. Nagyon lelkes vagy, mert tudod, hogy ez a legjobb lehetőség, de emlékezned kell a szabályra. You are very motivated because you know that you have the best business opportunity, but remember the rules. Egyetlen egy apró feladatod van, fogyaszd a kávét mások előtt. You have just one simple task to do. Drink your coffee in front of other people. Ugye? Fogd a forró vizet, bonts ki a kávédat, és idd meg. Take your hot water, take your instant coffee and drink it. És ne szólj senkinek. But don't tell anything to anyone. Ugye mi fog történni? What will happen? Lehet, hogy az első nap, lehet, hogy a második nap, lehet, hogy csak az első hét végén, de biztos lehetsz benne, hogy a kollégáid, akik látják, hogy most egy másféle kávét iszol, kérdést fognak feléd feltenni. Maybe the first day, maybe the second day, maybe only by the end of the first week, but your colleagues will ask you why you are drinking a different kind of coffee. És amikor fölteszték ezt a kérdést, akkor nagyon fontos, hogy nem szabad bekapcsolnod ilyen prezentáció módba. It is very important that when they ask you this question, you don't have to pass on to presentation mode in your mind. Nem szabad elővenned a termékkatalógust és lelkesen beszélned, nem szabad elővenned a belépési nyilatkozatot. You don't have to show them a product catalog or to sponsor them right away. Egyszerűen a kérdésekre válaszolnod. You simply just have to answer the question. Például azért iszom ezt a kávét, mert egy jó barátom ajánlotta. For example, I'm drinking this coffee because a good friend of mine suggested it. És neki elmúlt a gyomorégése ettől a kávétól, és hát nekem is van gyomorégésem is, és én is látom a hatását. And his heartburn stopped by drinking this coffee, and I'm also having stomach problems, so I'm feeling the benefits. Tehát az igazságot is egy mondatban, hogy miért iszol ezt a kávét. So tell the truth in one sentence why you are drinking this coffee. És a kollégáidat nem fogja érdekelni a network marketing abban a pillanatban. Your colleagues will not be interested in network marketing at that moment. Nem fog érdekelni a ganoderma vagy a kávé.
won't be interested in Ganoderma or coffee. De a hatás fogja őket érdekelni, az az előny, amit te élvezel azáltal, hogy ezt a kávét iszod. But the effect, the benefit that you are having by drinking this coffee will be interesting for them. És ne kövesd el azt a hibát, hogy azt nekik egy zacskóval. And don't make the mistake of giving them a sachet of coffee to try it. Hiszen, hogyha valaki megiszik egy zacskóval, akkor azt tudja megállapítani, hogy kávé íze van, nem gomba íze van. Because if they just drink a small bag of coffee, they to try it, the only thing that they can say is that it tastes like coffee. Tehát adnod kell neked az előzőekben ismertetett módon egy doboz kávét, hogy azt csak ők igyák meg, hiszen a doboz végére meg tudják tapasztalni ők is a hatást. So instead of giving just a simple sample of the coffee, you have to give, as I told you before, a box of coffee. And this is the only way to make them experience the real benefit. És hogyha megtapasztalták a hatást, akkor majd rájössz beszélgetni a marketing tervről, nekik az üzleti lehetőségről, vagy az, hogy nekik is lehet ingyen kávéjuk. And once they have experienced the benefits of this coffee, then you can talk about the marketing plan, the business opportunity, or whatever you want to. Ugye, amikor elkezdtem használni ezt a teszt lehetőséget, akkor nagyon sokan visszajöttek, hogy igen, most már tudom, hogy ez nekem is működik. When I started to work like this, many people came back to me saying, yeah, I know that it works for me too. De néhányan reklamáltak, és mondták, hogy hát ők ezt nem tudják letesztelni, mert nincs munkahelyük. Mit csináljanak? But other people told me, I cannot test this technique because I don't have a workplace to go to. Úgyhogy mondtam neki két másik verziót, ami még ennél is hatékonyabb. So I told them to other versions to test it, and these are even easier than the first one. Ugye az egyik verzió az, amikor ugye elmegy a barátaiddal egy kávézóba. First version, you go to a coffee shop with your friends. És ugye a barátaid ugye szokásos módon kávét rendelnek. And your friends will order the usual coffee that they usually drink. Te pedig kérj egy csésze forró vizet. And you just ask for a cup of hot water. És idd meg előttük a kávédat. And drink your coffee in front of them. Garantálom neked, hogy meg fogják kérdezni, hogy miért csak egy csésze forró vizet kérsz, és miért ezt a kávét iszod. I can guarantee you they are going to ask, why are you asking only for a cup of hot water and why are you drinking this coffee? És emlékezz vissza, nincs prezentáció, csak a kérdésre van válasz. Remember, no presentation mode, just answer the questions. Ugye a mi kultúránkban szokás az, hogy hétvégén mondjuk a család összejön. In our culture, it is very usual that during the weekend the family gets together. Mondjuk egy vasárnapi ebédre. For example, Sunday for lunch. És ugye vasárnapi ebéd után a házigazda megkérdezi, hogy ki kér kávét. And usually after this Sunday lunch, you ask your guests if they want coffee. Te ilyenkor csak kérj egy csésze forró vizet. Ask only for a cup of hot water. Garantálom neked, hogy a rokonaid meg fogják kérdezni, hogy miért kérsz forró vizet, mi ez a kávé. I can guarantee you that your relatives are going to ask, why are you asking only for water? What are you drinking? Tapasztald meg azt, hogy neked nem kell semmit eladnod, és ők vásárolni akarnak. Minél kevésbé akarod eladni, annál jobban akarják. Experience this. You don't have to sell anything. The less you want to sell something, the more they are going to be willing to buy it. Tehát ez mindenkinek működik, kérlek ne higgy nekem, próbáld ki. This works for everyone. Please don't believe me. Go and try it. Néhányan visszajöttek, hogy van egy problémájuk. Some people came back to me and told me they have a problem. Nem szoktak elmenni a barátaikkal kávézni, és a rokonaik azok pedig soha nem hívják meg őket vasárnapi ebédre. Mit csináljanak? They never go out for coffee with friends, and their relatives never invite them for Sunday lunch. What can they do? Oké, mondtam nekik, hogy egy nagyon egyszerű és nagyon biztos módszer van, hogy kipróbáld, hogy neked működik-e. Okay, I usually tell them, yes, there's a very simple way to test if this works for you. Hívd meg a barátaidat a saját lakásodba, ahogy eddig is tetted. Invite your friends to your home as you have been doing it also in the past. Legjobb, hogy ezt külön teszed.
egyenként. The best is if you invite one person at a time. És amikor megérkeznek, kérdezd meg, hogy kérnek egy kávét. When your friend arrives, or your friends arrive, ask if they want coffee. És hozz nekik a szokásos, hagyományos kávét, amivel eddig is megkínáltad őket. For them, prepare the usual coffee that you have always prepared for them. Magadnak viszont hoz egy csésze forró vizet, és idd meg előttük a kávédat. But for yourself, get yourself a cup of hot water and drink your coffee in front of them. Garantálom neked, hogy meg fogják kérdezni, hogy te miért ezt a kávét iszod. I can guarantee you that they are going to ask, why are you drinking this coffee? És neked csak a kérdésre kell válaszolnod. And you just have to answer the question. Tehát kérlek arra, hogy ne nekem így próbáld ki, és meg fogod látni, hogy ez neked is működik. So please don't believe me. Go and try it and you will see that it is going to work for you too. Tehát a network marketing, az igazi network marketing ugye az a lényege az, hogy én elégedett vagyok egy termékkel, és ezt megmutatom másoknak is. Ilyen egyszerű. The real network marketing, the essence of the real network marketing is that I'm satisfied with the product and I'm showing it to other people. As simple as that. Oké. Tehát ennyit szerettem volna mondani ebben a második videóban, és így próbáld meghatározni a célcsoportodat, és a következő videóban részletesen bemutatom neked, hogy hogyan kell kinézni a profi prezentációdnak. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattál. So this is what I wanted to tell you in this second video, to how to choose your target group. In the next video, I'm going to show you how to prepare a professional presentation. Thank you very much for listening to me. Úgyhogy találkozunk a következő videóban. Addig is próbáld ki. See you in the next video. In the meantime, try what I told you today.